Sziasztok! Itt lennénk újra, Telefon Gamers Pro, és ebben a videómban azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan vegyetek fel videót iOS készüléketeken, iPad, iPod, iPhone. Na jó, beírjátok, hogy emu4 ios.net. Rányomtok, hogy keresés. Ugye ez csak iOS-en működik, tehát Androidon egyáltalán, meg Windowson sem. Na jó, letöltitek ezt a programot, hogy iRec. Nekem már ez telepítve van, úgyhogy én most nem fogom letölteni. Ti rányomtok, hogy telepítés, telepíti, oké. Utána, mielőtt megnyitnátok, beléptek a beállítások programba. Itt általánosra rámentek, kisegítő lehetőségek, és Assistive Touch. Ez nekem most be van kapcsolva, ez a kis szar jelenik meg, hogyha bekapcsolod. Erre igazából nem tudom, mi szükség van, de enélkül nem működik a videó, nem veszi föl, ezt nem tudom, miért van így. Mindegy, az lényeg, hogy kapcsoljátok be, nekem már be van kapcsolva. Na és csak ezután menjetek be a programba, mivel tudtok úgy videózni. Hát ennyi lett volna már ez a videó. Reméljük tetszett és bevált, hogyha nem, akkor írjátok meg kommentbe, hogy mi a probléma. És akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok!